És oda bele a nagy hóba. Ez úgy? Hiába. Halló? Szia, pocakinteges! Szia! Bírom ezeket az egyiket, kettőket. Úgy kell integetni, igen, tudom. Mi van, apa? Elfekszünk, hogy légáramosan menjünk. Légáramosan, jó van. Fogsz egy légáramosan mindjárt. Nem fázik a feneket? Hát tök jó, 2 cserg vagy 1 cserg. Mi a melegíteni kell az akkumulátort? Aha. Igen? Aha. Lassan megyek, kicsikém. Nyugodj meg, életem, nem hagyjuk el könnyen apát. Hallod-e? Hátul is van egy ló. Fényképezőgép. Meg vagyunk. Oda. Szia! Itt a etus is. Ott kukucskál! Kis vigyorgó. Dani! Ja! Mondjad! Nem is voltam mostanában erre, de nagyon Izé lakik itt a Fehér Jancsikának a testvére. Jóci, osztálytársunk volt, csak nem láttam, még nagyon szépen meg van csinálva.